A vevő akkor érzi jól magát egy honlapon, akkor érez bizalmat a honlap iránt, hogyha érzelmileg tud vele azonosulni, és hogyha jól eligazodik, tehát kontrollérzete van, kiszámítható a mozgása. Ezért jöttem el a konferencián, mert úgy gondolom, hogy a fogyasztóknak az érdekeit azért én is szem előtt tartom, és szeretnék a naprakész információkat meggyőződni. Hogy újakat tanuljak, találkozzak a potenciális partnereinkkel, és megismerjem az elkereskedelemnek a szereplőit. Szeretnék naprakész lenni mindenféle szempontból a webes üzletkötéssel kapcsolatban. Sajnos a 2011 év elején lefolytatott próbavásárlásos projekt keretében az bizonyosodott be, hogy a magyar webkereskedők nem igazán célozzák meg egyelőre az EU másik tagállamaiban lakó fogyasztókat. Sajnos nagyon nehezen találtunk olyan webáruházakat, akik megfelelt ezeknek az elvárásoknak, hogy határon átnyúlóan értékesítene, illetve esetleg több nyelven üzemeltetni a webáruházát. Azért jöttem el, hogy tisztában legyek a legfrissebb fogyasztóvédelmi változásokkal. Én fontosnak tartottam, hogy tájékozódjam a szabályokról. Nem volt még minden 100%-ig tiszta, úgy érzem, hogy elég sok kérdésre választ kaptunk már. A Nemzeti Fogyasztóvédelmi Hatóság évről évre kiemelten ellenőrzi az elektronikus kereskedelmi tevékenységgel foglalkozó vállalkozásokat. Az utóbbi időben igyekszünk azt a képet erősíteni a vállalkozásokban, hogy ne ellenségként tekintsenek ránk, hanem segítő szándékkal próbáljuk az áruházaikat leellenőrizni. Ebben az évben féléves adataink alapján 122 esetben adtak ki az elsőfokú hatóságok kötelezésre szóló határozatot, ami mellé bírságszankció nem párosult, és mindössze egy alkalommal valósított meg a vállalkozás olyan jogsértést, ami alapján már bírságot is ki kellett szabni. Első jogsértés esetén egyébként általánosságban elmondható, hogy nem alkalmazunk bírságot a vállalkozásokkal szemben. Induló vállalkozást képviselek, és nekem minden információ jól jön, amit ehhez megkaphatok. Kíváncsi voltam a legfrissebbekre, hogy Isten igazából mi az elállásnak a menete. Fogyasztóvédelmi szempontból a legérzékenyebb kérdés az elektronikus kereskedelem terén az elállási jog gyakorlati alkalmazásával és kérdésével és értelmezésével kapcsolatos kérdésköre. Hiszen tudjuk, hogy ez egy alapvető fogyasztói jogosultság, alapvető fogyasztói jog, amelyet nem a kereskedő ad önként és dalolva a fogyasztók részére, hanem ezeket a jogszabályok biztosítják, amelyeket így minden kereskedőnek szigorúan be kell tartania, és amelynek a feltételeitől nem térhet el a fogyasztó hátrányára. Azonban van egy olyan lehetőség a kereskedőknek, hogyha ők igazán fogyasztóbarát magatartást tanúsítanak, akkor az előírt jogszabályi kötelezettségeken túl kedvezőbb szabályokat is vállalhatnak, például hosszabb elállási határidő, kedvezőbb költségviselési szabály, még pontosabb leszabályozás az elállási jog gyakorlásának. Szóval ezek mind-mind olyan vállalások, amelyek erősíthetik a fogyasztók internetes kereskedelembe vetett bizalmát, és adott esetben a konkrét webkereskedőnek a forgalmát is növelhetik. Az új trendekre vagyok kíváncsi, és azokra az információkra, amik az elkereskedelemmel kapcsolatban itt elhangzanak. Szeretnénk szabályosan üzemeltetni a webáruházunkat, és reméljük itt hasznos információkat fogunk ehhez kapni. Ez kis széles látókör mindenkinek jár. SZEK által megrendelt elállási jogról szóló kutatásunknak egyértelműen az az üzenete, hogy Magyarország internetes kereskedők körében összesen 1% azon termékeknek az érintettsége, ahol a vásárlók az elállási joggal élnek. Ez azt jelenti a kutató számára, hogy Magyarországon szerencsére nincsen nagyon komoly probléma ezzel a területtel, viszonylag alacsony azon elégedetlen vásárlóknak az aránya, akik ezzel az elállási joggal élnek. A véleményem az, hogy valószínűleg a kereskedőknek elemi érdeke az, hogy megtegyen mindent egy elégedett vásárlóért, tehát nem valószínűsíthető, hogy pont az internetes kereskedelemnél lesz komoly probléma az elállással. Ilyenkor találkozom mindenféle ismerősökkel, akikkel lehet beszélgetni arról, hogy hogyan alakul a szakma.
Én úgy gondolom, hogy a fogyasztóvédelmi szabályok jelentős átfedésben vannak a fogyasztói elvárásokkal, és úgy gondolom, hogy az a kereskedő, aki megfelelő mértékben betartja a fogyasztóvédelmi szabályokat, vagy többet is ad azoknál, az a fogyasztói felé is egy igen bizalomgerjesztő, egy a szabályokat maximálisan betartó kereskedőnek minősül. Nagyon nagy a szakadék, tehát van egy olyan csoport, aki én úgy látom, hogy egyre inkább igyekszik megfelelni, ezért áldoz is, maximálisan akár az idejéből, akár a pénzéből a felkészültségre helyezi a hangsúlyt, ugyanakkor nagyon sok olyan elsősorban kisebb szereplőt látunk, aki sajnos egyrészt másokról máshova, rossz példáról máshova rossz döntéseket hoz, akár a fogyasztó panaszügy intézése terén, akár már a webáruház üzemeltetése terén is. Én azt gondolom, hogy nem pénzbeszedő hatóságot hozott létre az országgyűlés, hanem az elsődleges cél az, hogy az emberek, a felhasználók személyes adatai védve legyenek. Alapvetően az a cél. Nyilván egy nagyobb jogsértésnél már lehet számítani a bírságokra is, de én azt gondolom, hogy a jelenlegi adatvédelmi biztosi intézményhez hasonlóan elsődlegesen azért az lesz a célja az új hatóságnak is, hogy felszólítsa az adatkezelőt arra, hogy legalább a későbbiekben tartsa be a szabályokat, ha csak nem történt valamilyen nagyobb jogsértés, amit ténylegesen szankcionálni kell. Szeretném a legújabb aktuális online híreket hallani, illetve a várható jogszabályi változásokról szeretnék minél többet megtudni. Bankkártyás fizetéssel kapcsolatos információkat, jogi információkat szeretnék hallani. Mi azokat a webáruházakat, akikkel szerződést kötünk, több szempontból is megvizsgáljuk, minősítjük egyszer a céget, hogy pénzügyileg megfelelően stabile, biztosította annak a webáruháznak a hosszabb távú működése, illetve bár nem mi vagyunk az igazán szakértők, de vizsgáljuk annak a formai követelményeit, és értem itt a szerződési feltételeket, a különböző vásárlói reklamációs fórumok meglétét, elérhetőségeket, hiszen ott esetben ezek a reklamációk is visszaszállhatnak ránk. Tehát én mindenképpen azt mondom, hogy akivel mi szerződést kötöttünk, ő egy nagyon alapos ellenőrzésen már átesett. Én legalább 2 szempontot mondanék, ami miatt érdemes bankkártyával fizetni. Ad egyfajta státuszt annak a webáruháznak, hogy azok a nemzetközileg elismert logók ott vannak az ő oldalán, és igen, úgy gondolom, hogy egy plusz bizalmat adhat a vásárlónak is, mert ez az áruház egy más ellenőrzési szempontokon alapuló plusz ellenőrzésen is átment.